Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de én kifejezetten imádom a lakásdizájnokat, és azt is, hogy milyen irányba változik, milyenek az aktuális trendek. Ma egy kicsit ebbe látunk bele. János, te hogy látod, az emberek mennyire igyekeznek a mai világban személyre szabni az otthonaikat, és ezt dizájnban is megjeleníteni? Az én véleményem szerint a mai világban egyre jobban előtérbe jött az, hogy a természetes, faelvezetes dolgokat keresik, nem pedig a műanyag, régi, beütéses mű dolgokat, és ez nem csak a bútorokban mutatkozik meg, hanem egyre inkább a különleges mintájú, exkluzív falpaneleknél. Az akusztikus panelek, azok nagyon jó térhatást generálnak, akár nappalikban, akár irodákban, ezek már nem csak szépek, hanem funkcionális hatásuk is van. Nagyon érdekes, amit mondtál, és egy pillanatra elkaptam azt a szót, hogy funkcionálisak. Hogyan tudnak egyébként a falpanelek funkcionálisan működni? A funkcionalitás abban merül ki ezeknek a termékeknek, hogy fantasztikus hangzást adnak a benti dolgokra, a kinti zavaró zajokat pedig kiszűrik. Ezekbe a termékekbe, ami még fantasztikus, hogy nem kell hozzá nagyon nagy tehetség, bárki meg tudja magának csinálni, csak egy kis szép érzék kell hozzá. János, hogyha valaki szeretne akusztikus paneleket szerelni az otthonába, vagy akár az irodájába, és nem feltétlenül funkcionalitása fontos, ő milyen széles palettán gondolkodhat akár a külső jegyekben? A piacon elég széles paletta van, de most leginkább ezek a mintás panelek mennek, amit én úgy látok, hogy ezt keresik, a szimpla egyeneseket, azokat nem igazán válasszák a vásárlók. Ezek a szép, mintás, fafurníros termékek, ezek most per pillanat én úgy látom, hogy beleillenek az embereknek az ízlésvilágába. Ezeken felül léteznek még a VPC panelek, amelyek kültéri termékek, és a PVC panelek, amelyek pedig fantasztikusan néznek ki vizes blokkokba, nappaliba, mennyezetekre, az ezüst és az arany kombinációja mennyezetre, ami fantasztikusan néz ki, akusztikus panellel megvegyítve. Tamás, mi az a termék, ami még szerinted a mai világban egyre nagyobb népszerűséget kap és felkapnak az emberek? Nem elég, ha egy terasz esztétikus, nagyon fontos, hogy az embereknek a hőérzetét optimálisan hagyjuk, és a léghűtő pont alkalmasak erre, 10 és 12 Celsius fokot tud hűteni a külső hőmérséklethez képest. Ráadásul ezekből a gépekből vannak teraszra optimális és ipari teljesítmények, amik akár fóliasátrak, rendezvénysátrakra optimális.